Na jó van. Ez egy nagyon béna. Sziasztok. Egy nagyon béna kis unboxing, de hát most na. Igénytelen unboxing. Ahogy hagyma mondaná. És az ott egy kuka. Na. Szóval ez itt egy... Így. Ez így. Trustmaster 16000 M. És a másik Trustmasterem az behalt. És nagyon nehezen lehet találni joystickot. Én viszont találtam egyet. Hála az égnek. Nem volt könnyű. Kurva nagy hiányok vannak ezekből. Vigyázzik erre. Szóval ez a verzió gázkart, joystickot tartalmaz meg gázkart. Szóval Elite Dangerous kompatibilis. Igen. Ezt így arrébb teszem. Igen, ez a billentyűzet volt. Még mielőtt valaki vicceset gondolna. Igen. Gyere ki. Hogy. Éme. Hogy. Kuka úgyse bánja. Na. Szedjük szét ezt a csomagot. Így. Né. Emeljük le. És akkor... Egy. Tudom, hogy hülyén néz ki, de nagyjából így. Szóval itt található a gázkar, ami ilyen csúsztathatós, és a joystick. Ilyen műanyag bőrszerű érzet van a foglalatnál. Átszerelhető bal, illetve tehát jobb kormányos, jobb kezesre átszerelhető bal kezesre, ha az ember úgy kívánja, de én jobb kezesen hagyom, mivel jobb kezes vagyok. Kiveszem először is a... Igen, ez egy kábel volt. Itt van a Joy. Itt van easy gomb, oldalgombok, birizgáló, mondjuk ennek... Mondjuk nem is bánom, hogy a... Hotasznál volt az, hogy volt itt egy... másodlagos ravasz. Én nem bánom, hogy külön van, mert nekem olyan zavaró volt, hogy túl közel van. Na mindegy. Itt van a Joy, itt vannak még gombok neki, ez hiszem talán az érzékenység. És hát így, azt hiszem ez az érzékenység talán. Meg gombok még itt, még programozható. És a végkimenetje a kábelnek, igen, ez az USB. Igen. És akkor be lehet állítani, hogy jobbkezes vagy balkezes. Gondolom úgy viselkedik akkor Joy. Azon gondolkozom, hogy csatlakoztatom a gázkart. De akkor szerintem az... Nem. Igen? Az külön USB. Uha. Lehet, hogy az lesz, hogy... Igen. Lehet, hogy az lesz egy külön USB hubot csinálok a Joy-nak, remélem, hogy nem lesz gond vele. Tehát... külön kell neki. Mert hogy azért van külön a joystick USB-je és a gázkar USB-je, mivel külön is kapható a joystick. És hogyha mit tudom, csak a Joy döglik be, akkor a gázkar ugyanúgy működik. Azt hiszem talán még a gázkar is külön vásárolható. Na mindegy. Szóval majd akkor egy USB hubot kell csinálni, vagy kihúzni az egyik USB-t, nem tudom. Majd lehet, hogy az lesz, hogy hátradugom a Stream Decket, az kész. Lehet az lesz. Na, szóval egy ilyen előre-hátra tologató mozgást. Ez meg miért van? Várjál? Ez melyik kábel?
Ja, nem kábel, bocsánat. Ez a ba, balkezességhez való fogó cuccos. Na. Szóval... Ez annyi. Még nem értem ezt a port csatlakozót a gázkaron, de majd átolvasom és akkor értem. Hát szerintem arra való, hogy a... Szinte nem vagyok benne biztos. Na, mindegy. Szóval... Így fogom inkább így, mert nem látszik a kamerában, bocs. Szóval... Gondolom ez a érzékenységállítás. Hát kicsit talán finomabb, mint a másik volt, mondjuk drágább kategória is. De... összességében nekem tetszik. Tehát azt kell mondjam, mostanában a joystickot Hodasz ilyen cuccost nem könnyű beszerezni, tehát tényleg meg kell küzdeni, tehát így szét kell nézni nagyon alaposan, mert hogy bazi nagy hiány van a Flight Simulatornek a megjelenése nagy hiányt okozott például. Mert mindenki, baszki be, Hodasz kell hozzá, meg mit tudom én, hirtelen mindenki elkezdte felvásárolni. Megjött ez a Kung Flu, fogalmazunk úgy, jött a Kung Flu, köznapi néven Covid, és hát egy csomó ember hirtelen ráért otthon. Hát mi a fasz csináljunk? A faszunkat verjük, bocsánat. Hát akkor játszunk. Szeretjük a szimulátort? Szeretjük. Hát akkor joystick. Na mindegy. Most hát tudok normálisan Flight Simulator-ozni, meg Elite Dangerous-ozni, meg Squadrons-ozni, mert hogy egér billentyűzettel nem olyan igazi. Na, szóval mindenkinek nagyon köszönöm. Iratkozz fel, lájkolj, kommentelj, legyél jó fej, ne spammelj, ne idegesíts kb. Senkit. Nem szeretem, mikor folyamatosan spammelnek valamit, vagy mit tudom én, és már az agyamra megy. Érti, aki érti. Jó van, köszönöm mindenkinek, legyetek jók, és sziasztok!